sosem voltam a fradistákkal rossz viszonyban, persze biztos, hogy valaki, de én például sosem mutogattam ki. Tehát, hogy bármi történt a régi stadionban, hát ott volt egy fekete ilyen öltönyöm, vagy nem is öltönyöm, egy ilyen kabát, és a régi stadion ugye nagyon közel volt a kispadhoz, ott a Rácsnál jöttek oda, és olyan turhákat küldtek a hátamra, hogy elküldtem a tisztítóba, és nem jött ki, képzeld el. De mégsem mondtam azt, hogy mi a köpködsz, vagy mutogattam volna, tehát ezt nagyon meg tudtam állni, és talán ezért is tiszteltek. Sziasztok, kedves nézők! A Mindig Újpest podcast első adását látjátok, mivel minden első alkalom különleges, értelemszerűen az első vendég is mindenképpen olyanban gondolkodtam, aki ez biztos minden Újpest szurkolónak van egy jó sztoria, érzése, emléke, élménye, úgyhogy a mai vendégünk nem más, mint Mésző Géza, aki több ízben is volt az Újpest edzője, és az elmúlt 30 év legsikeresebb újpesti edzőjének szavazták meg a szurkolók, tehát mi. Szervusz Géza, köszöntelek a műsorban. Szervusz, köszöntök én is mindenkit. Mi az első emléked vagy élményed, ami akkor ugrik be, hogyha az újpesti időszakra gondolsz, bármelyikre is, amikor nálunk voltál? Nagyon nehéz csak egyre gondolni, nagyon sok van, és az a fajta szeretet, amit kaptam a szurkolóktól, játékosoktól, vezetőktől, az egyszerűen egy olyan örökké tartó élmény, és az Újpest iránti szeretetem az nem múlt el egy cseppet sem, bármennyire is voltak azért szomorú pillanatok is számomra, amikor az elválás azért az semmikor sem jó, de mégis olyan szép dolgok voltak, és hogy annyira jó volt az én életemben ez az újpestes házasság, és azóta is tartom a kapcsolatot a játékosokkal, szívesen járok ki a mérkőzésre, és örömmel fogadnak engem ott a lelátón mind a szurkolók, mind a vezetők, azért ez nagyon jól esik, és bárhol megyek az országba, mindig egy-egy újpestes drukker megtalál, és tulajdonképpen biztosítanak arról, hogy bravo Géza, azért valamit te ott letettél az asztalra, úgyhogy nagyon nehéz, és nem is tudnék egyet mondani. Természetesen, hogyha ha Ferencváros mérkőzésre gondolok, akkor az Újpest Radi 6-0 azért az talán egy olyan élmény, ami maradandó is volt, ugye az újságot azóta nevezik 6-0-nak, és akkor talán ezt megemlíteném, és mondanám ezt az eseményt. És jól sejtem, hogy a szurkolók is leginkább ezzel a 6-0-val találnak meg, vagy esetleg a 2004-es, vagy mondjuk a 2006-os bajnoki második hely. Tehát, hogyha oda megy valaki, akkor melyik az a sztori, amit leghamarabb mondanak neked el? Igazából nem a sztorikig sokszor nem is jutunk el, hanem csak egy ilyen, hogy hello Géza, mikor jössz már vissza Újpestre, és mikor leszel te az edző? Tehát ez szinte hetente előfordul többször is. Hihetetlen érzés. Ráadásul most azért a ugyanabban a kerületben, de egy kicsit másabb pályán vagyok, a vízművekkel vagyok szerződésben, és oda járok, és nagyon sokszor például átbringázom, és nincs olyan hét, amikor ne köszönnének rám, hogy hello Géza, hogy vagy. És az mind újpestes érzelmű, aki kijárt annak idején a meccseinkre, és Újpest szurkoló, és szereti a focit, meg az Újpestet, az biztos, hogy ez megtalál, és ez nagyon-nagyon jó érzés számomra. Mennyire vannak meg neked a csapattal kapcsolatos dolgok? Tehát mennyire nézed a meccseinket, mennyire követed a híreket, mennyire vagy friss a mostani aktuális Újpestből? Abszolút képben vagyok. Talán azért is, mert, és azt mondtad, hogy ez egy picit azért sztoritgathatunk is, hogy a sztori legyen benne. Van egy barátom, Bidzseri Ferhad, akit talán lehet, hogy ismersz is, aki a fogorvosa a csapatnak, és hát nagyon-nagyon közel áll a csapathoz, és ő volt az az ember, aki elsőként mondta, hogy mit keres itt egy Mésző Géza itt az Újpestnél, gyerekek, hát ez hihetetlen. És hát aztán utána nagyon-nagyon jóba lettünk, és tulajdonképpen azóta is, és miatta is, meg azért, mert miről beszélgetünk, sok mindenről, családról is persze, de azért a futball mindig téma, és az Újpest is téma, úgyhogy valamit én
nem tudnék, akkor a Bidzseri barátom ő tájékoztat az Újpest napi helyzetéről, mert ő szinte naponta ott van, ismeri a játékosokat, és egyetlen egy meccset se hagy neki. Nagyon jó, erre a válaszra számítottam, ugyanis a következő kérdésem az lenne, hogy kíváncsi vagyok a véleményedre a mostani Vinyevics féle csapatra. A csapatról mit gondolsz? Ugye elég jól indítottuk a bajnokságot, aztán most két döntetlen van, gondolom akkor a Mezőkövesd elleni hétvégi meccset is vagy nézted, vagy utólag értesültél róla. Szóval milyennek látod a csapatot, és milyen csapatot várhatnak a szurkolók szerinted ebben a szezonban most? Mindenképpen egy olyan Újpest, amit én is nagyon-nagyon magaménak éreztem, hogy itt támadni kell, itt a támadó focit részesítik előnybe, nem elég csak nyerni a mérkőzéseket, hanem látványosan, amit ez a mostani Újpest játszik, ez abszolút nézhető, és ez a fajta előrejáték. Ha még egy picit szerencséje is volt a csapatnak, egy jó csapatnak van szerencséje, szokták mondani, hogy az a két lest helyzet, hogy akkor két centivel ide vagy oda, azért az kellett, hogy meglöki a csapatot. Most viszont milyen az élet, meg az utolsó pillanatban vesztette el a csapat pontos egy kapus baki miatt a fontos két pontot, de nagyon tetszik, és még az én edzői karrieremben a mai nap is fölhívom a figyelmet az én játékosaimnak, hogy láttátok az Újpest, hogy ment be a 16-oson belülre, mennyire fölvállalták 10 emberrel például, amikor a második gólt szerezték, a Mack, amikor rúgaszt a gólt, az egy nagyon-nagyon szép találat volt, és pont lélektanilag nagyon kellett, hogy akkor ott ismét betaláljon az Újpest, úgyhogy az a fajta támadó foci, amit én is vallok, és Weber Gyurival, amikor együtt dolgoztunk, akkor nagyon-nagyon közös nevezőn voltunk e tekintetben is. A Gyuri ugye nagyon nyomta, és tudtam, mint játékos, hogy az Újpestnél nyomni kell, és támadjunk, és ez nagyon-nagyon benne volt az akkori csapatunkban is, és most is ez a szimpatikus, gondolom a szurkolóknak is, hogy megy előre a csapat, és tulajdonképpen veretlen, és egy jó felfogásban futballozik. Ha néha vannak, nem lehet mindig nyerni, de most szerintem jól nézni az Újpest játékát, és ebből a szempontból egy nagyon sikeres szezonra gondolok. Vállalkoznál egy jóslásra, hogy szerinted a tavaszi szezon végére, tehát a teljes év végére ez az Újpest hova futhat be a bajnokság végén? Konkrét helyezésre gondolnék. Én dobogó esélyesre gondolom, és most, hogy ne tegyek túl nagy terhet a csapatra, ha már dobogón lesz, az szerintem az egy szép eredmény, és a nemzetközi poron persze azért az Újpestnek mindig fontos, de lépésről lépésre kell menni. Szerintem az, hogy nézhető legyen, és hogy a szurkolókat lázba lehessen hozni, ez egy nagyon-nagyon fontos tétel mind az edzőnek, mind a játékos keretnek, hogy ezt szem előtt tartsák. És még egy aktuális dolog jutott eszembe, és utána térjünk majd rád és a te újpesti múltadra. Ugye említette te is Nikolicsnak a hibáját, azért az Újpest szurkolókban ez egy elég erős téma most. Edzőként mi a jó pedagógiai módszer ilyenkor, hogyha egy kapuson elmegy két pont, vagy mondjuk más esetben három pont, egyértelműen az ő hibáján, akkor ott cseréhez kell nyúlni, vagy pont, hogy meg kell nyugtatni, és így adni neki bizalmat, viszont akkor lehet, hogy a második számú kapusnak veszed el a motivációját, hogy egy ilyen után sem kap esélyt. Tehát mondjuk ebben a helyzetben te hogyan viszonyulnál a kapus dologhoz, a kapus kérdéshez Újpesten? Én biztos, hogy nem váltanék így egyből, de igazából nem tudom a hátterét. Én azt láttam, hogy talán olyan nagyon sok hibája nem volt eddig Nikolicsnak, én legalábbis úgy ítéltem meg. Az, hogy nekem fura volt, hogy egyetlen ő lett a csapatkapitány, az eleve sok mindenkinek fura. De igazából az, hogy egy csapatkapitány most egy hiba után leváltani, azt nem hiszem, hogy ez történne, és talán nem is kell. Persze a nagymúltú, akik voltak az Újpestnek a csapatkapitányai, én mindig azt mondom, atya úristen, hogy mit szólnának a régiek, nem csak Szusza Feri bácsi, hanem az utána következők is, hogy ezt nem lenne szabad egy Újpestnek azért megengedni, vagy bocsánat, hogy én ezt mondom, de én ezt így érzem, és próbálok itt őszinte lenni, mert talán az arra van igény mostani beszélgetés alkalmával, és ebből talán problémám nincsen, ezt őszintén vállalom, hogy nálam biztos, hogy nem Nikolics lenne a csapatkapitány, de viszont ilyen hiba után meg nem tenném ki, érzésem szerint. Amikor többször már bizonytalan lesz, akkor el kell gondolkodni az edzői stábnak, de most érzésem szerint nem kell még, vagy nem is fognak. Ki lenne nálad a csapatkapitány, ez most így szöget ütött a fejemben. Gondolom Simon Krisztián, hogy fixen játszanak. Tehát most, aki ilyen gólt is rúgott, és valószínű, hogy azért nálam, és nem csak azért, mert hogy
korábban dolgoztunk együtt, és pont benne volt ebbe a 6-0-ás mérkőzésbe is, de én őt olyan embernek gondolom, meg olyan játékosnak, aki lehet ennek a csapatnak a vezére. Kell egy kis bizalom neki, most is a Krisztiánnal nemrég egy pár hónapja beszélgettem vele, hát nagyon érzem, hogy még egy pici kis simogatás és biztatás kell, akkor viszont akkor nagyon tudna teljesíteni. Tehát nálam egyértelmű, hogy ő azért ott benne lenne a favoritok között, de természetesen teljesíteni kell. Tehát, hogy azért ott húzó embernek kellene, de ő alkalmas lenne. Hát kedves nézőink, ezt a Mészöly Gézát tudom nektek ígérni az interjú további részére is. Sztorikban és őszinte adott esetben bevállalós véleményekben szerintem nem lesz hiánya ebben a beszélgetésben, úgyhogy aki eddig velünk maradt, érdemes továbbra is itt maradnia. És pár információ arról, aki esetleg nem ismerné Gézát, ő most 56 éves, ugye? Jövő lesz 57 februári születésű vagy. 2010-ben voltál az Újpest vezetőedzője, 2004 telén érkeztél, és akkor egy hosszabb időszakban a 2006-os szezon végéig voltál, majd pedig 2010 tavaszán kerültél vissza, a 10-11-es szezont is végigvittél, és 2011-12-es szezon elején voltál utoljára az edző. B-válogatott szövetségi kapitánya lehetél, utánpótlás edző vagy, amire nagyon, ha jól tudom, arra nagyon büszke is vagy, hogy ezeket a pozíciókat elnyerted, de talán ami a legérdekesebb és az újpesti szíveket leginkább megmelengető, az, amit az előbb is mondtam, hogy, és most idézni fogok itt az Újpest weboldaláról, mert hogy az Újpest hivatalos oldala indított egy szavazást, amelyben a klub szurkolói voksolhattak az elmúlt 30 év államcsapatára. Ez egyébként 2019-ben volt, tehát 1989 és 2019 között lehetett a legjobb csapatra és a legjobb edzőre szavazni. Ennek a vezetőedzői pozícióját egyértelműen te nyerted el, és hogy lássuk, hogy milyen csapat lett itt összerakva. Balajca a kapuban, Urbán Flóri, Fehér Csabi, Sebők Vilmos, Szlezák Zoli a védelem, Weber Gyuri, Erős Karcsi, Tóth Norbert a középpályán, és a Kabát, Rajci, Kovács Zoli hármassal rohamozunk, és a kispadunk is nagyon érdekes. Brockhauser a kapuban, Korcsmár, Litauszki, Enis Bardi, Kozma Pista, Eszenyi Dini és Bácsi Sanyi. Hát egy kapkodnám a fejem, hogy ezek a játékosok. Tehát valószínűleg ezekkel meg lett volna az utolsó meccsen az a győzelem, bármelyik kezdővel megyünk. Milyen érzés volt, mikor ezt a szavazást te megláttad, és hogy te nyerted el ezt? Olyan hátborzongató és egy fantasztikus érzés, hogy itt engem választottak az Újpest. Ez különben, ahogy ezt az előbb elmondtam, azért ezt szinte hetente érzem, ezt a fajta szeretetet, még a mai napig is. És ez egy nagyon-nagyon jó érzés, hogy valamit azért tettem itt az Újpestért, és ez egy nagyon jó érzés. És tényleg ott olyan tiszta lelkiismerettel tudtam ott nap mint nap ott lenni az újpesti stadionban és az öltözőben és a srácok között, úgyhogy tényleg egy hihetetlen nagy megbecsülés, és ezúttal is nagyon köszönöm a szurkolóknak. Nagyon-nagyon jó érzés. És hamarosan azt is átbeszéljük, hogy milyen meccsek, bajnoki eredmények miatt került egyébként Géza, vagy kerültél ebbe a pozícióba. Viszont segíts nekem eldönteni egy dilemmát, mert hogy az én baráti körömben nagyon sok Újpest szurkoló van, és mikor én mondtam nekik, hogy veled készítek interjút, akkor egyből eljöttek a sztorik, előjött ez az államcsapat, és van egy óriási ellentétem az egyik barátommal, nem ellentét, ellenvélemény, miszerint szerinte Balajca Szabolcs volt az elmúlt 30 év legjobb Újpest kapusa, szerintem viszont Vlaszák Géza. És ezt így megfogadtam, megígértem neki, hogy figyeljetek, hát most nem tudjuk mi eldönteni, ide is szavazunk, oda is szavazunk. Nagyon kíváncsi lennék a te véleményedre, nyilván nem megbántva egyiket vagy másikat. Két Igen. kiváló kapusról van Igen. szó, mind a kettejükkel dolgoztál együtt, emiatt ebből a szempontból lennék kíváncsi, hogy ha te ebbe szavaztál volna ebbe a csapatba, akkor neked kivel kezdődik az összeállítás? Ez most tényleg kemény, ugye? Mert mind a két kapus nagyon közel áll hozzám, és mind a két szezonban én azért szem előtt tartottam azt a tételt, hogy védj egy jó kapust, és akkor tudsz igazából eredményes csapatot kialakítani, és rettentő nagy szerencsém volt, hogy mind a két szezonokban két nagyszerű kapus volt, akire lehetett számítani hosszú távon, és meghatározó volt.
Vlaszák Géza, emlékszem, Erős Karcsi mellett ült az öltözőben, és ahogy azok rázták ott egymást, és tűzbe tettük egymást tulajdonképpen. Én őket is, sokszor ők engem, és hihetetlen jó érzés volt. Ráadásul ugye talán sokan tudják, hogy Erős Karcsival együtt futballoztam a Vasasban, ugyanez volt Juhár Tamás is, és azért sok olyan vasas érzelmű emberke is odaszólt nekik, hogy aztán vigyázni a Gézára, segítsétek, az egy kis fiatal, nagyon kezdő edző, hogy azért kell a segítség, és ezt a segítséget tényleg megkaptam, de én meg ezzel nem éltem vissza, és próbáltam a tudásom legjobbát, és tényleg edzőként is megtartani azt az egy lépés távolságot is, és megvolt a tisztelet is feléjük, meg ugyanúgy visszafelé is, úgyhogy zseniális volt. Hát ha nagyon mondanom kell, akkor tényleg azért, mert az első szezon, akkor meg nem csak azért, mert a keresztneve hasonló, mint az enyém, de Vlaszák Gézát mondanám én is, de független, hogy a Szabival is valami hihetetlenül jó kapcsolatom volt, és mindig számíthattunk egymásra. Nekem fontos volt, hogy egy olyan kapus legyen ott, aki hozza a pluszokat, mert ezért is volt az a csapat annyira sikeres. Érkezzünk meg most ahhoz a szezonhoz, amiről már itt tettél említést te is. Ez a 2003-2004-es szezon. Egy nyilatkozattal fogok indítani, mert hogy nem egyszerű helyzetben vetted át te az Újpestet 2004 februárjában, ugyanis akkor Mezei György volt az elődöd, a csapat edzője az őszi szezonban, és ő pedig ezt nyilatkozta a 2004-es év elején, a lemondásakor. Megértem a vezetőket, hiszen a klub az életben maradásért küzd, kell a játékosok eladásából származó bevétel, de ennek már nincs köze a szakmához. Ezt a feladatot már nem tudom megoldani, nem látom a kiutat, ezért jeleztem a vezetőknek, hogy nem tudom folytatni a munkát. És hogy mi áll ennek a hátterében? Az Újpest ebben a szezonban, ebben az átigazolási szezonban adta el Urbán Flóriánt, Szanyó Károlyt, Tokodi Tibort, Kovács Zoltánt, Rósa Henriket és Róth Ferencet, és egyedül Tóth Norbert érkezett, hogy kerestek meg, hogy kerültél tekébe, és hogy ebben a nehéz helyzetben, ahol 8. helyen veszed át a csapatot, mi volt a siker, mik voltak a siker kulcsai, hogy egészen majdnem a bajnoki címig meneteltünk, mindössze fél év alatt. Ja, Lukács Ferenc volt akkor az Újpestnek a tulajdonosa, és Gyulai Zsolt tulajdonképpen volt az ügyvezető igazgató, és kerestek egy fiatalt, mert azt mondták, hogy ez a szezon, ez már, hát azért nem biztos, hogy ott nagyon az él leszünk, legyen egy fiatal, nem is kerül sokba talán, és akkor ez nagyon jó lesz nekünk. És aztán persze voltak tanácsadók, akik oda mentek hozzájuk, sokan mondják, hogy Géza, ezt nekem köszönheted, azért az Újpest edzője lettél. Lényeg az, hogy azért a Gyuzsó is ilyen volt, és a Lukács Feri is ilyen bevállalós ember volt, aki azt mondta, hogy gyerünk, a fiatal, aki nagyon motivált. Ráadásul azt megbeszéltük, és ugye nekem a Weber Gyuri a Reacba is a játékosom volt, és az, hogy a Gyurival dolgozom együtt, az tulajdonképpen nem volt kérdés, a vezetők is ezt akarták, meg tulajdonképpen én is. És annak nagyon nagy szerepe volt, hogy a Gyuri tudta azt az újpestes érzést, nagyon jó volt a játékosokkal való viszony. Ő akkor kezdte a szakmát egy picit megtanulni, és most nem megbántva, mert szakmailag is nagyon jó el tudtunk beszélgetni, de a Gyuri, amikor már ő külön dolgozott, és nagyon, nagyon extra dolgokat tudott a szakmából is, akkor talán egy picit ezt jobban rám hagyta, és viszont ő meg a játékosokkal való viszonyt, a szurkolókkal való, és azt a hihetetlen jó hangulatot, meg amiről ő is, amilyen játékos volt, az az önbizalom, azt úgy közösen, mert abban természetesen én is próbáltam. Az volt a szerencsénk akkor, hogy egy nagyon jó állapotú Újpestet vettünk át, mert ugyanis Bot József is Mezei György mellett, még mondta is nekem egyszer a Józsi bácsi, hogy Géza, nehogy azt mondja, hogy te voltál itt a nagyon nagy, hát egy fantasztikus kész csapatot kaptál, mert a Józsi bácsi tényleg a felkészülést azt nagyon jól összetette, de azért azt mondtam neki, hogy Józsi bácsi, azért volt még abban feladatunk, hogy nem tudom, hogy mennyire emlékszel vissza, hogy a hideg időjárás miatt elmaradt az a rajt, ami meg volt tervezve. A Győrrel kezdtünk, pedig a haladás lett volna. És a haladás lett volna az első, de ott is elhúzódott, még azt hiszem 2 hét is mindig húzták, és akkor még egy hetet, mert le volt fagyva minden, és nem lehet játszani, és aztán, tehát volt időnk még a csapattal, és nem egyből február rá egy hét
létre, hanem volt egy pár hetünk még arra, hogy összedolgozzuk a csapatot, és a végén egy kicsit úgy felszabadítottuk a játékosokat, és óriási nagy bizalommal kezdtük. Látták ezt a fajta lelkesedést, meg talán a szakmai hozzáértést is, és hogy jó csapatot tettünk a pályára, akkor ez ugye egyre fordulóról fordulóra még több hívet szereztünk saját magamnak is, és az egész csapatnak. Igen, bennem is ez van meg szurkolóként. Én ebben az évben, pont amikor te oda kerültél, én az ősszel már, tehát akkor a mezei fél csapattól költöztem fel egyébként Borsod megyéből Pestre suliba, ergo onnan már, hogy ott éltem a fővárosban, nyilván tudtam kimenni sokkal többször, szinte mindegyik meccsre, és bennem is ez volt, hogy oké, mész, igen, emlékszek, én még egyébként érdekes módon a Tatabányából emlékszem rád, mert ugye akkor játszottál ellenünk a BVRC pályán, meg is vertetek még minket egyébként, 1-0-ra emlékszem. Igen. Szóval onnan voltál meg, de nyilván utána olvasó, ugye egyértelmű volt, hogy mekkora vasas legend Endának számít, az te és édesapád is, és na jó, nézzük meg, és tényleg bennem is az volt, hogy pikpak azt néztük, hogy fú a Géza, és így a Gyurival együtt alkottatok egy olyan elegyet, és milyen hamar beleillettél ebbe az egészbe. Nyilván teszem hozzá, hogy mondjuk 8 vereség mellett biztos nem ezt éreztük volna, de hát 16 meccsből, amit a tavaszi szezonban voltál, arra emléksz, hogy, vagy meg tudod tippelni, hogy hányat nyertünk meg? 13-at, azt hiszem. 11 győzelem, 3 döntetlen, 2 vereség. Ez fantasztikus menetelés volt. Ilyen játékosok voltak ebben a keretben, felolvasnám gyorsan őket, kivettem az egyik meccsnek a kezdő csapatát. Vlaszák Géza, Széles Izoli, Juhár Tomi, Tamás Izoli, Vancák Vili, Simek Peti, Farkas Balázs, Erős Karcsi, Polonkai Attila, Bükszeg Izoli, Tóth Norbi, Cserekén meg beállt Rajci Peti, Fecesin Robi. Tehát, hogy ez a csapat egyetlen egy nem válogatott játékos van benne, a Tamás Izoli, aki pedig egyébként, amellett, hogy nem volt válogatott, azért egy nagyon erős, megbízható védőjátékos volt. Tehát kivel volt a legjobb kapcsolatod? Ki az, akiből mondjuk te hoztad ki a legtöbbet ezekből a játékosokból? Hát ahogy említettem, ugye a Juhár Tamás, illetve az Erős Karcsi játékos társam volt korábban, tehát hogy velük azért jó viszony volt, de Tóth Norbival például hát hihetetlen jó viszony volt, és nagyon jó, oda-vissza működött a dolog. Pedig ő nem könnyű esett. És nem könnyű esett, de hát tudtam, hogy hogy kell őt kezelni, és valamikor például a játékosoknak meg volt mondva, hogy ott már várjanak készen, szinte majdnem a cipőt is be kell kötni, amikor én megérkezem, és tisztelettel fölálltak, kézfogása. Norbi volt egyedül, akinek megengedtem, hogy félmeztelenül legyen, mert hogy az izmait ott mutogassa, hogy mennyire erős, és de foglalkozott magával, hogy lement a konditerembe, és nyomta, és akkor pattogtatta ott a mellizmát, úgyhogy vele ilyen különleges viszony volt, de hogyha letromfoltam volna, hogy miért nem veszel fel egy nagy kabátot, vagy hogy nézel ki, tehát hogy szerintem nagyon jó volt kezelve, és nem véletlenül, hogy csapatkapitány is volt, és a játékával, a góljaival hát nagyon sok örömöt szerzett akkor nekünk. Így van, és ha már egy Tóth Norbi gólról beszélsz te is, pár emlékezetes meccset mutatnánk, vagy beszélnénk át röviden a nézőknek ebből a szezonból. Az elsőn pedig pont Tóth Norbert góljával döntöttük el mi. Mekkora? Na, erről beszélünk, igen, hogy amikor... Ez ugye a 2000, ez az első derbid. 0-0-nál ilyet. És itt hány helyzetünk volt? A meccs eddigi legnagyobb helyzete volt. Ugye ez mi a vendégszektorban vagyunk a túloldalon, csak azt látjuk, hogy itt egy helyzet, ott egy zicser, atya úristen, ott mi maradt ki. Szegénynek hogy látszik egy Fradi pályán azért, mert mit adott volna egy gól? Szűcs, 4 támadó, 3 védő, Juhár most helyzetben. Na ott a Juhár hogy keveredett oda vajon? Hát meg volt engedve. Azt, nem volt ilyen beszari játék, mennyi föl öreg, hát gyerünk. Ezért a szünetben azt kérdeztük tőle, mennyire látja viszont akkori játékukat. 400%-os helyzetünk volt, sajnos egyet sem értékesítettünk, de egyértelmű, hogy ezek után látottak kép alapján a második fél időben a győzelemre fogunk játszani, mint ahogy eddig is. Tóth Norbert, Bognár mellett Tóth, most már a 16-oson belül, 11-es. Na ezt szerinted ezt néztétek? Ez belül kívül ez egy ilyen óriási dilemma volt. Nagyon reklamálták a fradisták, hogy ez kint kezdte el, de bent még kontaktálja. És berúgja Tóth, nagyon magabiztosan a jobb felső sarokba, 1-0-ra vezette. Mit éreztél az első gólnál, amit... Azért itt még volt hátra egy jó 25 perc a meccsből, és nagyon nyomott a Fradit. Azért nem is örültem.
Pedig kb. Helyzetük nem volt, és utána jöttek ránk folyamatosan. Igen, hát mindent egy lapra. Kapufa. Nagyon rövid ideje vagyok újpesti, de azt hiszem, hogy ez a csúcs igazából, hogy a Ferencváros pályáján egy győzelmet elérni. Én azt hiszem, hogy saját magunknak tettük nehéz a bajnokságot, hiszen három csapat ott van, hogy eldönti majd ki lesz a bajnok. Az biztos, hogy rendezni kell a sorainkat, és meg kell érteni minden játékosnak azt, hogy itt nincsenek sztárok, hanem mindenkinek csapatérdeket kell előttérbe helyezni. Háttérbe egy kurva anyád, pont beszűrődött. Két dologra lennék kíváncsi, ugye beszéltünk erről a 11-esről, nekem erről van egy emlékem, itt a szurkolók, mi visszamentünk a meccs végén az óriási ünneplést után a klubházba, volt fent egy pizzázás bent a klubházba, oda is bementünk, és a Tóth Norbitól én kérdeztem, ott állt egyébként félmeztelenül, most azon mosolyogtam, amikor te is mondtad, és kérdeztem, hogy Norbi, szerinted ben volt ki? Kit érdekel, tehát hogy befújták, megnyertünk. Itt 10 év után nyertünk először az Üllői úton nekünk, ez Újpest szurkolóknak, mint egy falat kenyér, és két emlékem van, és majd bármelyikre nyugodtan kapcsolódj rá, hogyha tudsz. Nem tudom, hogy tüzeltétek fel a csapatot ezen előtt a meccs előtt, de soha nem láttam olyat a bemelegítéskor, mint ezen a meccsen, azóta se. Ugye mi nagyon hamar ilyenkor az Újpest szurkolókat kivitték, órákkal előtte, alig várod ilyenkor, hogy történjen valami, jöjjön ki a csapat. Úgy jött ki a csapat, Géza, szerintem te se voltál kint, sprintbe kirontott mindenki, mint aki tudod, a bikáról így felhúzzák, és akkor rohanhatsz, és akkor befutja. Kijöttek a csapat elé, kitapsoltak, de egységesen, stb., és csak sprintbe láttam őket közlekedni. Lögdöstük egymást, hogy ezt a meccset biztos Isten, hogy most nem vesztjük el, mert hogy láttad a szemükbe, hogy tűz van. Emlékszel valami különleges feltűzelésre, hogy mi lehetett? Hogyne, és most is libabőrös lettem, ahogy ezeket mondod, mert ez nagyon fontosnak éreztem, de én is igazából élveztem minden percét az egész hétnek, amikor tudtam, hogy erre fogunk készülni, akkor ez egy különleges dolog volt. Tudtam, ugye a Vasas Fradi én is játszottam, de azért megéreztem, hogy egy derbi azért az megint más. És valahogy olyan érzés kerített hatalmába, ami átragadhatott, meg látták a játékosok is, meg ők is már megéltek egy ilyet. Most azért a sok külföldivel nagyon nehéz ezt megérezni. Ezek mind magyar játékosok voltak, és mind tudták, vagy azért, mert már játszottak egyszer-egyszer, olyan azért jó párszor, a Gyuri ugye nagyon tudta, azért ebbe ő is nagyon nagy segítségére volt a csapatnak, hogy ő át tudta adni meg ezt a magabiztosságot. Hát gyerekek, mitől félünk? Hát ez élvezzétek minden pillanatát a szurkolókkal, hogy kijönnek, és a szurkoló kér vagyunk mi, nem azért, hogy magad szórakoztatására. És ezt nagyon megérezték, és az a nagyon egymásra talált egy pár forduló után, és ez a meccs talán az én helyzetem is itt pecsételődött meg, hogy akkor na jó van, akkor ez a mi emberünk akkor. Hát gondolj be, 10 év alatt 10 edző, jó nem 10 edző, de hogy 10 meccset hoztunk le győzelem nélkül, neked a legelső derbid, megtörtük ezt a sorozatot, és még annyi élményem van hozzá, ugye ezt mondtad te is, hogy nem örültél, mert tudtad, hogy még van hátra. Igen. A második élményem, amit soha nem éltem meg azóta se, hogy volt, most itt hirtelen lepuskázom, hogy az 72. percben volt a gól, tehát még ugye hosszabbítással együtt egy 20-as volt hátra. A főszurkolónk akkor az Imrének hívták, még hosszabb hajú, sötét hajú, mert ugye voltak változások, talán a szurkolóknak is, hogy meg lesz Imike. 20 percet percről percre visszaszámolt. Gyerekek, még 19 van hátra, és ő 18, 17, és többen, ott a lelátón pityeregtünk a végére, mert ez a 10 éves sikertelenségi sorozat minket annyira kiéheztetett már erre a sztorira, és hogy ott meglett, rólunk is az a nagy feszültség leszakadt. Szóval nagyon jó élmény, még rajtam is így átfut a hideg, hogy erre visszagondolunk, pedig ez 2004, ez 19 éves történet. Nem véletlen, hogy... Ről beszélgetünk most, és érintsünk gyorsan egy röviden, ugye ennek a visszavágóját, amit pedig a Rajci Peti góljával a hazai pályán nyertünk meg, egy pár héttel később, azt a 21. percben szereztek. Kapufájuk a legutóbbi Ferencvárosi meccsen is, akkor Simek lőtt kapufát, és Simek most már nagyon szeretné, hogyha a kapufáról végre befelé pattanna a labda, mert hogy az utóbbi időben volt egy másik kapufája, és Rajci, ő viszont nem kapufát lő, hanem vezet az Újpest, és megszerzi Rajci Péter a gólt, azt a gólt, amelyet megígért. Rajci olyan fiú, aki betartja az ígéretét, ezt már láthattuk legutóbb is a Debrecen ellen. És az első félidő 21. percében Rajci Péter góljával megszerzi a vezetést az Újpest.
Szontvert nagyszerűen leindította a rajtsét, beindul a rajtsét. Tehetetlen volt vele Ferencvárosi védelem. Íme itt látható, esélye sem volt már Szűcsnek sem arra, hogy hárítani tudjon. És ez az utolsó előtti forduló volt, a 31. Nem tudom, hogy ez ebből a szempontból mennyire van meg neked teltház, és hogyha nyerünk, akkor ugye mi kerülünk pozícióba, mert hogy utána már csak az a, majd mindjárt érintjük, szerencsétlen emlékű páros mérkőzés volt hátra. Tehát, hogy ugyanezt az 1-0-ás győzelmet behúztuk hazai pályán is, és az addig magabiztosan vezető Ferencvárostól visszavettük az előnyt. Szóval, hogy mit éreztél ott, és hogy igazából az álmaink kapujába léptünk be ott, mert az volt bennünk, hogy lendületben vagyunk, és egy meccs kell csak, hogy bajnokok legyünk. Igen. Hát akkor az arra is úgy készültünk, hogy mi nagyon jó állapotban vagyunk, és óriási önbizalommal, bátran gyerekek, és ne foglalkozzatok semmivel. Az is egy nagyon jól sikerült dolog volt, mind ahogy a 6-0-ról is biztos majd beszélünk. Ott is azt éreztem az egész héten, hogy nem nagyon kell motiválni. Sokat mondták, hogy itt nem kell motiválni, de mégis jó edzésekkel, jó programokkal készültünk ezekre a meccsekre, és itt a Rajci Peti gólos meccsen is hát nagyon egybe volt a csapat. És aztán majd említést teszünk biztos arról, hogy akkor mi az, ami miatt mégsem sikerült, de igazából a csapatot nem tudtam akkor sem, meg most sem bántani, hogy akkor ez elment. És hát elérkeztünk az utolsó fordulóba, ahova mi úgy mentünk szurkolótársaimmal, hogy ha nem is azt mondom, hogy biztosra vettük, mert hogy nyilván mi is éreztük, hogy azért ez egy bravúr szezon, mert hogy senki nem ezt várta, mi se, hát 8. helyen kezdtünk, gyerekek, azért most meg arról beszélünk, hogy megnyerjük a bajnokságot, de mindenki nagyon erősen bízott benne, hiszen előtte oda-vissza megvertük a Fradit, jó eredmények voltak, és ugye ez a Puskás stadionban volt az MTK ellen, miközben a Ferencváros hazai pályán fogadta a Debrecent, és hármas versenyfutás volt, talán emlékszel rá, a Debrecen, ha nyer az Üllői úton, ő a bajnok, de ők ugye kikaptak, és viszonylag gyorsan eldöntötte a Fradi. Nekünk pedig tök mindegy lett volna a másik meccs, ugye a lényeg az lett volna, hogy nyerjünk bárhogyan is, 3 ponttal mi vagyunk a bajnokok. Ugye az első fél időben túl sok helyzetünk nem volt, a második fél időben Szabó Otto szerezte meg a vezetést, majd Simek Petinek volt egy nagyon szép egyenlítő gólya. 7. percben Rajci visszaadja a kölcsön Simeknek, aki 2 szép csel után hatalmas gólt lő, életben maradnak a Lila remények. Hatalmas a gólöröm, bár ez egy kicsit furcsa, hiszen ha Simek talán a labdáért szalad, akkor fontos másodpercekhez juthatott volna az Újpest. A gól minden esetre gyönyörű. És ott egy jó pár helyzet, és a vége nem sikerült. Tényleg az álmaink kapujába vagyunk, és végül egy gólon múlt, mert ha lövünk még egyet, akkor is bejutunk, és megnyerjük, és elsők vagyunk, úristen. Szóval, hogy milyen érzés volt? Igen, hát én igazából úgy éreztem, hogy megnyertük ezt a második helyet, és bármennyire is ott volt kézzelfogható közelségben a bajnoki cím, és ez nagyon hiányzik nekem, hogy ez nem történt meg, mert a játékosok akkor olyan viszonyba kerültünk, és annyira együtt, és a szurkolókkal együtt, mert az nem udvariasságból mondja az ember, hanem egyszerűen nem volt olyan tábora akkor senkinek, mint ami nekünk. És az egy olyan jó eső érzés volt, hogy én is ide tartozhatok, az ami elképesztő érzés volt, és ez nekem is az önbizalomat az egekig felvitte, és nagyon bosszantó volt, hogy egy MTK ellen, hogy akkor ott nem tudtunk még egy, de ott tele voltunk sérült el a végén, elfogytunk egy kicsit, és az befolyásolta a végkimenetelt, és ezért nem tartott nagyon sokáig a letargia számomra, de ugyanakkor megéreztük, hogy amit megcsinált a csapat, és innen följönni, azt meg kellett volna már nyerni, azt a igen, a játékosok is a meccs után Tóth Norbi és Simek Peti is nyilatkozott, mind a ketten azt mondták, hogy nincs semmi gond, ebből mi kit, tehát hogy ezt ugyanamit te is mondtál, megnyertük ezt a második helyet, és hogy majd jövőre, ugye innen jött ez a, igen, azóta kapjuk folyamatosan, amit Tóth Norbi nyilatkozott, hogy mindig jövőre. Nagyon szomorú vagyok, de ez az összeg, ez összerontottuk el. Hát idén ennyi, jövőre majd megnyerjük. Nem vagyunk szomorúak, hiszen az első 6 beutás volt a cél. Ezután jöttek a mérkőzések, csapatként működtünk a pályán, és úgy gondolom, hogy
hogy nagyon nagy dolog ez a második hely is. Tehát akkor azt mondod, hogy viszonylag gyorsan át tudtál te ezen lépni, hogy itt nem elbuktunk egy aranyat, hanem megnyertünk egy ezüstöt. Igen, de hát persze, hogy ennyi távlatból azt mondom, hogy azt nagyon kellett volna ott valamit ott még ott pluszba hozzátenni, de tényleg a legnagyobb probléma az volt, hogyha meg a komplett csapattal, aki végig tudta akár azt a két feladi meccset, hogyha azzal a csapattal tudunk kiállni, akkor azért más lett volna, abban biztos vagyok. Tehát, hogy ez sajnos befolyásolta a végeredményt. Lépjünk tovább a 2005-2006-os szezonra, tehát egyet ugorva. Ugye nagyjából ugyanebben a helyzetbe érkezünk meg, de mielőtt itt is a drámai végkifejletre és az utolsó mérkőzés és bajnoki döntőre térnénk ki, én azt írtam fel magamnak erről a szezonról, hogy nagyon sok olyan rangadó volt, amit az utolsó percben, a hosszabbításban, 90-ben, vagy hát ugye érinteni fogjuk a 92. és 96. percben fordítottunk meg. Ugye itt egy Fradi meccs van, egy Debrecen elleni meccs van, és hát a Ferencváros elleni második visszavágóról majd beszéljünk később. Azt mondják, hogy ott egyrészt fizikum, másrészt szellemileg is frissnek kell legyél. Megkérdezem, a véletlen műve volt szerinted, hogy ezeket a rangadókat itt nyertük meg, vagy mi lehetett a csapat kulcsa ebben az időszakban? Nem, valóban mentálisan szerintem jó állapotban volt a csapat, mindig bele tudtuk verni a srácokba, de ilyen győztes típusú játékosok is voltak, hogy nincs megállás, és amíg le nem fújja a játékvezető, addig nyomjad, és én addig hiszek bennetek, és ez valahogy nagyon-nagyon így volt, és mindig féltek tőle az ellenfeleink, és ez egy nagyon jó esőérzés volt, hogy húha, vigyázni az utolsó percekre, az Újpest mindig megfordítja, és ennek ellenére meg tudtuk fordítani 3-4 mérkőzés után is, a 5-ödikre és 6-odikra is, úgyhogy ez egy csapat életében egy óriási nagy dolog, hogy beleve ugye szokták mondani, hogy nincs ereje már a csapatnak, akkor vége van, és most itt ebben, amiről beszélünk, ebben az időszakban, ez nagyon sokszor előfordult, tehát hogy ez nem lehet a véletlen művének említeni. Tisza Tiborral beszélgettem egy másik interjúban korábban, és ő mondta, hogy ő ugye ennek a szezonnak a tavaszi szezonjából érkezett volt velünk, tehát a második felében, hogy mondta, hogy ha ott egy mérkőzésen mi a fél időben 2-3 góllal nem vezettünk hazai pályán, ott már rendesen néztek egymásra a játékosok, a gyerekek, mi történik, mi van velünk, csak egyel megyünk, meg hasonlók. Itt nagyon sok meccset domináltunk, főleg a gyengébb csapatok ellen nyertünk Kaposvár, Pápa hazai pályán, most hirtelen így ugranak be a nagy különbségű győzelmeink, Reac és hasonlók. Nagyon sok gólt is lőttünk, hiszen mi adtuk a gólkirályt, Rajci Petit 22 góllal, Kovács Zöldnek 13 gólja lett, Tóth Norbinak 10, tehát a támadó triónk 35 gólig jutott, tehát a mai világban, vagy a mai bajnokságban hol láttunk hasonlókat, hogy ennyire eredményes támadósorra. Mi volt a kulcs, vagy hogy érted ezt el te, hogy ennyire eredményesek legyünk elől, és ennyire gólképes legyen a csatársorunk? Eleve a tradíciók, azért az én is tisztában voltam, édesapámtól is ugye sokat hallottam, hogy az Újpest annak idején, a 60-as években, amikor már a szurkolók egy-két percet késtek, lehet, hogy egy-két gólról már lemaradtak. Ez nekem annyira tetszett, és tényleg egy olyan támadó sora volt akkor az Újpestnek, amivel mondom, hogy milyen jó lenne ezt, és mondom, nekünk itt megvan simán, hát a Rajci Peti, tényleg a Kovács Zoli, hát olyan támadók, akik ezzel alkalmasak a góllövésre, és a játékunkat is úgy alakítottuk ki, hogy nagyon bátran, nagyon ezzel a oldalpasszokkal csínyán bántunk, és nem szerettem a hátrapasszokat, és hogy támadunk, és előre, és a visszatámadás, és megyünk előre, és az a fajta Megyeri úti stadionnak, a hazai pályának az előnye, és hogy itt rettegjen az ellenfél, ezt valahogy ez úgy belevívódott a csapatba, és ezt nagyon szerettem, hogy ez így legyen, és hogy a hazai pályánk az ilyen legyen. Ezért jöttek ki ezek az eredmények, és hogy nagyon-nagyon bíztunk ezekben a játékosokban, és az egész csapatban is. Ez a szezon nekünk az, amit a mai napig visszanézegetünk még, összefoglalókat, mert hogy nagyon sok meccsen kint voltunk szinte az összesen. Mi, mondok neked egy sztorit, mi Borsod megyében laktunk, Kazinc, Barcika, Miskolc, Edelény, ez a hármas, és ekkor ugye délben voltak 12-30-as meccsek, igen. Ugye a Lédere Rákos jó ebédhez, RTL. Jó focit, RTL-es közvetítések, igen. Voltak. Ahhoz, hogy mi Edelényből, ami 200 plusz
240 kilométerre van, felérjünk a 12.30-as meccskezdésre, ahhoz nekünk a reggel hajnali 4 óra 50-es vonattal kellett indulni. Mi úgy mentünk el a vonattal, hogy összeszedtük a haverokat, mindig aludtunk valakinél, valakinek az anyukája mindig levitt minket, szembe a diszkóból a haverok, a többiek jöttek szembe, ők akkor jöttek haza a szórakozó helyről, mi akkor mentünk a vonathoz, bekevert vörösboros fröccsel a vonaton, szotyizgattunk, tehát nekünk ezek olyan jó élmények voltak, és ugye a csapat is mindig jó volt, de kicsit elkalandoztam, tehát arra akarnék kitérni, hogy minden gólörömnél, mikor már a negyediket, ötödiket lőttünk, ugye a Honvédnak hetet lőttünk, a hetedik gólörömnél is azt láttad, hogy az egész csapatnak fontos az, hogy rohanjon oda, és mindenki együtt ünnepeljen. Nem voltak ezek a oké, mi vagyunk a bajnok esélyes csapat, lepacsizunk, menjünk, nem történt semmi. Tehát látszott, hogy ezek a játékosok nagyon szeretik egymást, és örülnek egymás sikerének. Ezt ti is észrevettétek, és ha igen, akkor mi volt ennek a sikernek, vagy ennek a trükkje? Igen, nagyon, nagyon jó stábbal tudtam dolgozni, akár a kapus edzőket említve, Pálinkás Bandi, vagy éppen utána Brockhauser Pista, akkor Vig Peti, aki minden csinyát, binyát tudta a mozdulatoknak, és ismerte az egész újpesti klubnak a rezdüléseit is. Ez nagyon fontos volt. És valóban ez az összetartozás, és én sose szerettem az aktuális csapatainnál, hogy volt egy gólszerző, és a belső védő az már kullog hátrafelé, és már gyere, majd mindjárt pacsizunk, hanem óriási nagy. És hogy tisztelette az ellenfelet, és tiszteld azzal, hogy te addig mész, amíg az utolsó pillanatig. Tehát, hogy talán ezért is alakult ki tényleg ez a Honvéd, és akkor éreztem már, hogy egy Honvédot megverni majdnem akkora dolog, mint a Ferencvárost, mert olyan kiélezett küzdelem volt a két klub között és a két csapat között. És ott, bocsáss meg, úgy rúgtunk 7 gólt annak a Honvédnak, hogy Kovács Zoli eltiltás, Rajci Peti sárgák miatt, tehát a két legjobb támadónk a keretben sem volt ott, és akkor arattuk a legnagyobb arányú győzelmünket a két legjobb csatárunk nélkül. Igen, tehát hogy azért a következő szezonban már erre tudtunk már olyat újítani. Igazából azért ez a pénzfüggő is volt, mert nagyon sok fiatal játékos került akkor ebbe a 2005-ös és a 6-os szezonba. Talán egy picit azért is, mert nem tudtunk olyan játékosokat venni, viszont éppen ezeket meghálalták ezek a játékosok, mert óriási motivációval játszottak, és nagyon sok ügyes fiatal játékos tudott akkor bemutatkozni az NB1-be. Vermes, bár ő már hamarabb, Vituska. Freud, Hullám Attila, most csak így hirtelen, akik eszembe jutnak. Térjünk rá szerintem ennek a bajnokságnak szerintem a csúcspontjára, amit a 6-0 mellett valószínűleg a legtöbb újpest szurkoló azóta is büszkén emleget. Nekem a mai napig ez a kedvenc meccsélményem, tehát hogy elég sok meccsen voltam kint az elmúlt 20 pár évben, mióta én mérkőzésekre járok. Olyan katarzist, extázist, mint a Ferencváros ellen hosszabbításban, 1-0-as hátrányba mész be, kiállítják a bőtét, tehát emberhátrányba is kerülsz, és ezt a meccset mégis megnyered, azt szerintem semmihez nem hasonlíthat, úgyhogy most nézzük meg együtt ennek az összefoglalóját. Mésző Géza szerint az Üllői útra győzni érkeztek a lilák, talán ezt jelezte már a 14. másodpercben az első sárga lap is. Sándor György kaszált el Lipcseit a kezdőkörben. Itt is erősen kezdtünk, azért ott voltunk a pályán. Nagyon küzdelmes mezőnyjátékot Tóth Balázs rossz belépője törte meg a 19. percben. Szalai nem tudta megérteni a helyetki labdáját az újpesti miatt. Az újpesti Lipcsei Péter lőtte remekül. Gelle Imre a szünetben nem, utána viszont szinte azon. A cserét Leandrot váltotta Budovinski, miután a brazil komoly tárgyat összeszaladtak ott azért kőkeményen. Lackó a védelemben, Leo pedig agyrázkodással és orcson törés. Itt nem volt sok helyzetünk ám, tehát ez a meccs. A sokszor kontrát megállító Böjte a 90. percben második sárgalapját is megkapta. De végül is mindegy, hogy mi történt eddig, mert a 92. percben jött a csereként beállt Kovács Zoli, és lőtt egy gólt. És még nem volt vége, a 10 emberrel játszó Újpest 3 perccel később 11-eshez jutott, Botis mentett a gólvonalon kézzel, Rajci pedig belőtte 18. bajnoki gólját. Saskői a 97. perc legalkalmasabb pillanatában lefújta a meccset, ezután még kiállított a Kovács Zoltán, de ez mit sem változtat a tényen, az Újpest 2-1-re megnyerte a Fradi ellen a kétszer. Íme a legszebb húsvéti ajándék a Fradi Újpest 2006-ban balhé nélkül zajlott. Meg szoktuk őt hívni a táborok vezetőjét sörözni, és lefektetjük a szabályokat. Úgyhogy azt hiszem, hogy megértették.
Erről beszéltem neked, mikor telefonban beszéltünk. Arra emlékszek erről a meccsről, és mert nyilván beszél róla te többet, hogy hát szinte helyzet nélkül. Tehát, hogy volt, tehát annyira nem jött az a jó értelembe vett agresszív támadó játékunk, amit az egész szezonban megszoktunk, talán a szezon legfontosabb meccsén, hogy volt mellettem a haverom, aki már azt számolgatta, hogy akkor haza, akkor húsvét, még hova. Tehát, hogy annyira nem köt, azt várta, hogy jó, kikaptunk, menjünk innen a fenébe, és becserélted a Kovács Zolit, úgy egy ilyen 15-20 perccel a meccs előtt, ahogy becserélted, ott olyat ünnepeltünk, mintha gólt lőttünk volna, valahogy annyira éreztük, hogy ez ha valami megfordítja, majd ez. Igen. 92. perc lőtte, és onnan meg már abban a pár percben éreztük, hogy valami történni fog, és így tényleg a legmélyebbről a legmagasabb magasságon mentünk 4 perc alatt. Hát ezt a kispadról megélni gondolom még keményebb lehetett. Igen, Kokóval nagyon sok sztorim van, hogy miért cserélem be, miért nem cserélem már le, és mégis gólt szerzett, hihetetlenül érezte, és ha valaki szerette az Újpestet, akkor az tényleg ő, és nagyon tudott menni. Én azt éreztem, hogy van egy ilyen pali, az utolsó nem megy a játék, akkor kell valamit váltani, és az nagyon-nagyon bejött, és hát hallottam már én is sztorikat, hogy éppen a Kovács Péter, hogy mit csinált, és hogy nagyon ideges volt ő is, hogy a 88. percig, kikapunk, ugyanezt megérhette, és jött le a lépcsőházba, és amikor már jött lefelé, akkor hallotta, hogy valami halk moraj van, az az Újpest tábor volt, nem a Pradi tábor, hogy akkor egyenlítettünk, és mire pedig leért a Spiegel szobor, addigra már megvolt a 11-es, és megnyertük a meccset, pedig nagyon pipa volt, és azt szerette volna, de nem igaz, hogy nem tudjuk ezeket megverni, és aztán utána pedig láttuk itt a riportban is, hogy már nagyon büszke volt, és már ő meg magáinak érezte. A meccs végén én személy szerint is lepacsiztam vele, ott szerintem 500 nézővel lepacsizott és kezet fogott, tehát hogy ő nagyon megélte ezt a sikert jó értelemben. Igen, tehát lehet, hogy nem tudsz mindig jól játszani, de az a fajta győzni akarás, ami abban az időben is a csapatban benne volt, ez pontosan talán ettől is sikerült, illetve hogy ilyen gólszerző vérmes csatáraink voltak akkor. Hogy képzeljünk el egy öltözőt egy ilyen történelmi, iszonyatosan sok érzelmet kiváltó meccs után? Itt ugye még volt, majdnem összeverekedett a két csapat a lefújáskor, ugye piros lapok voltak, stb. Megvan ez így neked, hogy... Meg azt hihetetlenül tudtak, én is ennek voltam a híve, hogy egyszerűen ezeket a mérkőzéseket meg kell ünnepelni bizonyos keretek között, és készülni a következő meccsre, de ott aztán az öltözőben, ott aztán tényleg, meg hát a Tamási Zoliéktól kezdve, hát az olyan palik voltak, akik nagyon tudtak megélni az adott pillanatot, és azért is tudtak utána nagyon küzdeni, mert egy olyan fantasztikus érzés volt, amire vágytunk, hogy legyen már újra az öltözőben. És talán ez is annak a sikerességnek a kulcsa, hogy mennyire tudtak ezek örülni egymásnak a játékosok. Kik voltak a legfőbb hangulatfelelősök? Most a Tamási Zolit említetted, a Weber Gyuriról rengeteg ilyen sztorit tudok, játékos és edző korából is. Ki volt, aki így nagyon húzta az öltözőt a te idődben? Mindenképpen, de Erős Karcsi ugyanúgy, aki ott volt és benne volt. Kovács Zolira is azért lehetett számítani, mindig fölnéztek rá a társak, úgyhogy elég sokan, tehát hogy nem egy embernek kellett vinni a csapatot, azért az nagyon-nagyon klassz volt. Na és hát, ha most valakinek déjà vu érzése lesz, az nem a véletlen, mert hogy ugyanúgy arról kell beszélgetnünk, hogy az utolsó fordulóban, a Puskás stadionban, hogyha nyerünk, akkor bajnokok vagyunk. Megint Tisza Tibit tudnám említeni, ez nagyon megmaradt bennem vele, már egy jó fél éve volt ez a beszélgetés, és elmondta, hogy valószínűleg sorsokat és életeket változtatott volna meg, ha az a bajnoki cím megvan. Lehet, hogy akkor őt bajnok csapatjátékosaként külföldi szerződéssel teljesen máshogy alakul a karrierje. Téged is kiemelt, hogy bajnok edzőként ki tudja, hogy a Gézát hol viszik. Tisza Tibi később bajnok lett a Debrecennel, viszont neked ez azóta is hiányzik a vitrinedből. Milyen volt ezt így másodszor megélni 14 ezer ember előtt a Puskás stadionban, úgyhogy vezettünk is, és hát az a gólöröm, amit akkor az egekig ugrasz fel a kispadról, biztos megvan a fejedben, mutatta is az RTL, olyan boldog lett, és végül ez sem jött össze. Indulhat az Újpest, Tóth Norbert, erős nagy lendülettel, és ott a gól! Ott a Tisza Tibor gólja! És az a gól, amellyel jelen pillanatban bajnok az Újpest.
Ezt a mérkőzés 63. percében mondhatta lédere Rákos, és úgy tűnt, a bajnoki cím sorsa tényleg a Puskás. Hát ott is egy pekhes kiállítás azért az befolyásolta a mérkőzést, és 10 emberrel talán, ugye emlékszem, hogy 10 emberrel rúgtuk a gólt. Az is egy nagyon nagy dolog volt, hogy azt megcsinálni, és utána pedig egy pontrugás után már azért a létszám hátrány azért az már kijött nagyon, és hát azt is nagyon nehéz volt, azt azért egy picit nehezebb volt feldolgozni, hogy egy ilyen jó szezon után egy ilyen sikeres csapatnak az edzőjeként nem tudtam föltenni ismét az íre a pontot, ez fájó volt. Miközben persze a Puskás Ferenc stadionban az ezüstérem nem okoz ekkora örömöt. Bármennyire is közel voltunk a nagy sikerhez, én azt gondolom, hogy a szezon elején valaki mondja, hogy második lesz az Újpest, hát lehet, hogy kinevetjük, mert annyi fiatal játékos volt ebben a csapatban. Persze, hogy meg akartuk nyerni, és ez most mindannyiunknak, aki Újpest érzelmű, óriási fájdalmat jelent. Viszont azt éreztem, hogy persze, hogy ez nagyon nehéz ezt kimondani, és ezekre a nyilatkozatokra vigyázni is kell, hogy nem baj majd jövőre, hát ilyet nem lehet mondani, de ott akkor egy picit jobban egybe tartjuk a csapatot, és akkor az biztos, hogy egy olyan sikeres csapat ment tönkre, de a Tibinek osztom a véleményét, hogy valóban sorsok, és minden megváltozhatott volna, és még biztos, hogy az a csapat akkor tovább sikeres. És emlékszem, ültem a buszon, és nagyon készültem a következő szezonra, és pont mondja Vidzseri barátom, hogy Géza, ennek már nem lesz folytatása. És én nem akartam ezt elhinni, de aztán valóban így lett. Tehát én nagyon azt éreztem, hogy hagyjatok engem még egy szezonra. Tudom, hogy nem sikerült, és tudom, hogy egy Újpestnél eredmény kell, és bajnoknak kell lenni, és még ráadásul mellette látványos is a játék. De azt éreztem, hogy adjatok még egy lehetőséget, és sajnos ez nem sikerült. Az nagyon fájó pont a mai napig nekem. Megmondom őszintén, mikor mi sétáltunk haza a meccsről, ugye kb. Akkor lehetett, mikor te ültél a buszon, most így nagyjából össze, mi pont azt beszélgettük a barátaimmal, hogy na jó, akkor szerintem itt legyen elég, kétszer voltunk a kapujába, és ez hát, ha másik edzővel sikerül, ez volt akkor az én 20 évesem a gondolatom, most így 100-szor újra csinálnám már ezt. Tehát, hogy ugye akkor jött a Vadúz elleni Bicskei Bercenek szegénynek az egy meccs, és utána jött a Billen, az Urbányi, a Szentes, voltak azért jobb szezonjaink, de hogy messze nem közelítettük meg azóta sem azt a sikerkorszakot, amit a te edzőségeddel értünk el. Tehát, hogy utólag én is azt gondolom, hogy ez egy elhibázott vezetői döntés volt, de ott, abban a pillanatban a szurkolói lélektan valakin el akartuk verni a port, és most nyilván ez adta magát, hogy basszus, másodszor. Hát. Igen. Csak nem lehetett a két szezont összehasonlítani, mert óriási külön volt a kettő között. Voltunk, és azért nem kellett volna összecsomagolni, a másodszor nem sikerült. Tehát, hogy ezt nem fogadtam én el akkor, és még rögtön a meccs után sem fogadtam el, mert azt éreztem, hogy ez nagyon egyben van ez a csapat, és egybe is tudott volna maradni, a hite is meg tudott volna maradni. De hát ő is azért most ismerjük el, hát ő a szurkolókból lett tulajdonos, Kovács Péter, most ha megsértődik, ha nem, és ez a szurkolói gondolkodás, ez nem jó, és ez tök jó, hogy ezt most őszintén elmondtad, ezért egy vezetőnek fontos nagyon, a mai napig is ezt vallom, hogy egy edzőt kinevezni, és utána 3-4 meccs után azt mondani, hogy menj el, ez ugyanolyan hiba, mint amikor én beteszek valakit a kezdő csapatba, és a 30. percben lecserélem, mert nincs olyan állapotban, és az az én hibám. Tehát egy vezetőnek is, hogy kit szerződtet edzőnek, óriási felelősség is. És ez igazából meggyőződésem, hogy ez egy rossz döntés volt, de természetesen én azért, mert nagyon szerettem volna, hogy föltenni az íra a pontot a 3. szezonban. És hát szerencsére viszont nem ért itt véget a közös munkád az Újpesttel, mert hogy itt egy jó pár évig ugyan külön váltatok, de hát jól gondolom, hogy mint sikeredző úgy nyúltak vissza, érted, 2010-ben, amikor a skót edző, a Willy Max T-nek volt egy erősen sikertelen sorozata, és felkértek a vezetők, hogy te fejezd be a 2009-2010-es szezont. Hogy jött ez a megkeresés lehetőség? Gondolkoztál-e rajta? Nem, hát abszolút nem. Gondolkodtam azonnal,
mondtam, hogy új, de jó, mert még ott van még dolgom. Ugye ezt most is nyilatkoztam még, hogy még egy bajnoki címmel még tartozom az Újpestnek, de ez egyelőre még nem sikerült még ezt abszolválni, legalább a lehetőséget. De akkor ott nagyon azt éreztem, hogy fú, és ott is elindult egyfajta jó csapatépítés. Hát annyira, hogy mindösszesen 9 meccs volt hátra itt a szezonból, és abból a 9 meccsből 7-et megnyerték, 2 döntetlen. Tehát, hogy te csapatot átvenni egyébként menet közben, az neked nagyon megy. Ugye ez volt 2003-2004-ben is, ahol pár döntetlen, pár vereség mellett szinte minden meccset megnyertél, itt pedig ugye 9 meccs 7 győzelem, megvertük a Fradit idegenben, Kabát Peti góljával, és itt van egy meccs, ami különleges, és egy picit erről is beszéljünk, ugye ez az MTK elleni 4-5, úgyhogy 2-0-ra vezetett az ellenfél, de ami a legdurvább szerintem az, hogy 4-1-re is vezetett az ellenfél, és ugye itt Vasiljevics, Korcsmár, Vaskó, ezt majd itt a nézők látni fogják közben az összefoglalót, az ő góljaikkal végül megfordítottuk. Én nem nagyon emlékszek ilyenre, hogy 4-1-ről valaki nem, hogy X-re mentsen egy meccset, hanem megnyeri. Ez benned hogy él ez a mérkőzés? Ez valóban az én újpestes edzői karrieremben egy nagyon fontos mérkőzés, és Garami Józsi bácsival azóta is nagyon-nagyon jó viszonyban vagyunk, fiával együtt dolgoztam, Garami Zsolttal, és sokat beszélgettünk erről a meccsről is, és azt mondta nekem, hogy látod, ezért ez egy tanulság, hogy egy edző soha nem érezheti úgy, mert ő 4-1-nél Teodorú Vasilész, aki együtt volt a Vasasban, ő volt akkor a pályedzője, és összeülelkeztek, és hahotáztak, hogy ho-ho-ho-ho, 4-1. És az volt a szerencsénk, hogy az Újpest tábor egy picit pipa volt már akkor, de nem volt idejük szídni bennünket, mert jött a második gólunk rá 2 percre. És onnan megérezte a tábor is, meg az egész csapat is, hogy itt van lehetőségünk visszajönni, és nagyon elkezdtünk. Tehát az a fajta, hogy nem adom fel, és megyek az utolsó pillanatig, az ebben a csapatban is nagyon-nagyon jól sikerült átadni, és Vasiljevics valóban, Vaskó Tamás is gólt szerzett, akkor Vasiljevics 2-t is talán, így azt hiszem. Van, 2-t, Korcsmár is, és Vaskó. Az egy hihetetlen volt, és a Józsi bácsival ezért nem szabad tényleg föladni, és amit csináltatok, le a kalappal, úgyhogy óriási elismerést kaptam utána Garami mestertől. Na és hát, ha óriási elismerés, talán a csúcspontja is lehet ennek a beszélgetésnek az a mérkőzés, ami az utolsó olyan mérkőzésünk, amit konkrétan érintünk, ez pedig az egy évvel későbbi, a 2010-11-es szezon, ahol nem kezdtük túl jól egyébként azt a bajnokságot, de elérkeztünk a 6. fordulóban, 2010, szeptember 11, vagy akár énekelhetném is, hogy 2010 szeptember, mert ugye erről egy dal is született, ez a 6-0-ás mérkőzés, ahol 10.343 néző előtt voltunk. Nagyon készültünk, mindig egy Újpest életében, azért tudom, hogy egy derbi az egy különleges dolog volt, és így is készültünk rá, és azt éreztem ezen különösen a 6-0 előtt, hogy itt mi nagyon jók leszünk. Tehát, hogy nem mondhatja ki soha az edző, hogy akkor, de emlékszem, hogy az edzői stábbal is olyan beszélgetéseink voltak, hogy emlékeztek, Verebes Józsi bácsi mit mondott? Egyszer nagyon bele fog futni valaki a késbe. És azt éreztük, hogy ezen a héten, és jópofáskodtunk is, a Fradi lehet, hogy bele fog futni, nem azt még a lehetet sem mondtuk, hanem bele fog futni a késbe. Ez egy ilyen kötelező optimizmus volt, vagy voltak esetleg konkrét megérzésünk? A játékosokon éreztük azt, hogy amit te is említettél korábban, hogy ahogy ők kimentek, és ezen a héten is ezt éreztük, hogy úgy mentek már melegíteni, meg az egész héten úgy edzettek, hogy az élmény volt nézni, és nem volt elveszett labda. Persze kellett itt szerencsés momentum, de szokták mondani, hogy kinek van. Itt van a beadás. Ez fantasztikus, hogy Pollák Zoli, hogy ezt beadta. Őt ismerem, ő barcikai, tehát ő földi. Fantasztikus, nagyon nagy emberem volt a Pollák Zoli, hogy a megbízhatóság. Hát egy, most jó értelemben van, egy nagyon jó munkás ember, aki tette érzelem nélkül, stabil volt, terhelhető volt. Nagyon szerettem őt. És hát ugye Simon Krisztián barátunk, 19 évesen, a kis gyerekfejével. Onnan jobb oldalról. Ugye ezt nagyon súlykoltuk ezt, hogy te ilyen vagy jobb oldali támadó, szinte második centerként kell neked érkezni, és bőven az ötös sarkán belülről. És azóta sincs túl sok fejes gólya azért Simon Krisztiánnak, itt meg az első az rögtön az volt. Igen. És ugye itt a szürkolói szempontból azért volt különleges ez a mérkőzés, biztos megvan neked, mert ugye 18 éves volt a tábor, az UVB, tehát hogy teltház. Annyi ember nem volt a kanyarban, soha, én úgy tudom, úgyhogy
megvolt az a felfokozott várakozás. Igen. Hát itt a piros lap, ami nekünk nem volt szerencsénk akár ugye a Fehérvár mérkőzésen, itt pont tehát ilyenek sajnos el tudnak dönteni egy... Viszont én nyilván elfogult vagyok, én játékvezetőként dolgoztam 15 évig, tehát van tapasztalatom benne. Ez a szándék miatt, ez ilyen szabálykönyv szerint, ez bármikor adatható. Teljesen. Nyilván igen, azt mondja a játékvezető, hogy nem akarok így belenyúlni. És ő, hogyha olyan helyzetben állt, olyan szögben, akkor ezt láthatta, hogy fölemeli a lábát. Meg az arcát. És meg az arcát, igen. Hogy tehát, hogy ez pont egy derbin nem fér bele. És ez de ez kellett azért a természetesen. Egyetértek. Ez ugye 2-0-nál volt. Igen. Nem, 1-0-nál. Bocsánat, most jön utána a Tisza. Ez volt. Igen. A műgyegű tudtunk menni. Tiszának is inkább a távolabbról cselezem, lövöm, szabadrugásból lövöm ő is, hogy ennyire érkezzen centerként, pedig ugye a fizikumon neki sem. Mondjuk, és Arany Tamás volt a játékvezető. Solymosi. Solymosi? Solymosi. Nem Arany Tamás, tényleg Solymosi volt. Szerintem akkor Arany már valószínűleg vissza is vonult egy korábbi generáció. Ugye itt volt a Jimmy Jumpos történet is, hogy milyen érdekes, hogy egy magyar meccsre szaladt be, az pont egy derbi, és pont az a derbi, ami igazából történelmi nekünk. Szép helyzet volt ez is, 52. perc. A második fél idő meg igazából fiesta, tehát ott minden sikerült. Attól féltünk, hogy nehogy lefújja a mérkőzés, mert volt füst, meg mind volt minden. Igen, ugye azt majd mutatja, és az összefoglaló egyszer a Fradi szurkolók talán 4-nél úgy döntöttek, hogy nekik ott most elég, és megpróbálták félbeszakítani a meccset, de... Rágyorsított, jön is a labda menetrendszerint, Simon középre, gyönyörű támadás, ott a harmadik gól. Érezhető volt a ott már éreztem én is, hogy... Ott a harmadik volt ez, amikor igen. Azt mondtad, hogy ezt már el nem bukjuk? Igen, abszolút. Nagyon nagy akció volt. Hát meg ezek az a tipikus Rajci gólok, tehát hogy neki odaadtad, vagy jobb, itt is azt hiszem, az egyiket jobban lövi, a másikat ballal. És megveri a védőt, már előnyt szerez magának. Hát igen, tényleg minden sikerült. Neki meg láttam egy adásban, hogy olyan óriási álma volt, hogy ne kapjon gólt, tehát hogy ezt ő nullára le tudja hozni ezt a meccset. Neki az ilyen személyes célja volt a Szabinak. 4-5-nél is még igen. Úgy oda tette magát. Igen. Aztán Niko. Na jó, hát ez. Tehát, hogy ez a gól meg, ahogy szemből, okosan. Igen. Na ő volt még egy igazi katalizátor a csapatnál különben. És még a mai napig is szerintem. A BVRC-ben még szerintem ezt a posztot pont el tudja hozni. Így van. Kell. Fú, de nagy ember, hát ez fantasztikus. Most is, hogy vele találkoztam nemrég. Meg ő mindig az volt, Zete játékosként kijött a táborhoz, tapsolt, meghajolt, megköszönt, honvédős hogy... játékos. Így van, ő megbecsülte, hogy mi is szeretjük, ő tudta. Meg tett érte, hogy igen. Mi szeretjük. Igen, tudta, hogy ez mit jelent, és hogy kell ezt kezelni. Akkor azt mondod, hogy ti még itt 4-5-nél, ahogy az előbb Garami Józsi bácsék ti jött, akkor még nem pacsisztatok, nem hahotáztatok? Ja, nem, de viszont a góloknál nagyon örültünk, tehát ezt hát tudtam, hogy ez a meccs, ez már ez nem tudja megfordítani a Fradi. És a Rajci, tényleg ez a bevetődései a Petyának, ez hihetetlen. Nagyon sok ilyet lőtt. De ez az igazi 9-es csatár. Hát ő nem félt, hát hány olyan volt, tehát ő egy erőszakos csatár. Egy idő után át is fordult nála igen, egyébként, igen, ott kapta a kiállításokat. Igen. De megharcolt egy pár gólunkért. És megy, támadta a labdát, tehát ez tényleg... Na itt van már a füst. Lecsúszik a labda, és így lesz veszélyes. Valajcának nagyot kellett védenie. Igen, hát a Szabi ezzel a meccsel ez... Hát így nem könnyű védeni, hogy mögötted ott épp a menekülő kaput szakították be. Csak a pánikás Bandi volt a kapus edző. Igen, És ő is mondta egész héten, hogy nagyon jók vagyunk. Valaki bele fog futni a késbe. Ez a valaki, ez a Fradi. Hát hál' Istennek. Mennyi lett volna szerinted, ha nincs a kiállítás? Egy 4-ig elmegyünk akkor is, nem? Én azt mondom, hogy megnyertük volna a meccset anélkül is, de szorosabb lett volna. Lehet, hogy csak 2. Na, aztán rendeződött a helyzet. És hát szerencsére. 92-ben is. Labdaszerzés közben. Nagyon gyorsan mentünk át, az átmenetek nagyon gyorsak voltak. És a kapufát találja el, de ez így gól.
Itt nem féltél, hogy kezezés lesz? De hát igazából de féltem, mert persze akartam, hogy minél több legyen, hogy ami belefér, ilyenkor nincs kegyelem. Nem lehet a földön fekvőt még fölhúzni, akkor ott, ami belefér. Na és most, hogy a végére értünk, ennek az összefoglalónak, két beavatott emberemmel beszéltem ma, vagyis nem ma, egy pár nappal ezelőtt, mind a kettőt ismerni fogod. Az egyiket Rajci Péternek hívják, a másikat Tisza Tibornak. Mondtam nekik, hogy lesz veled interjúm, és kértem tőlük, hogy egy-egy kérdést küldjenek el nekem, ami az ő kérdésük, és hogy tegyem fel neked. Az egyik az rögtön a hatodik gólhoz kapcsolódik, mert Tisza Tibi azt kérdezte, hogy mi volt a legelső gondolat, amikor a hatodikat láttad, tehát az ő második gólját, ami a végén a hatodik lett, hogy az bement, akkor mi volt az a legelső gondolat, ami beugrott neked, vagy mi volt az a legelső érzés, ami a hatodik gólnál eszedbe jutott? Hát igazából csak az öröm, és igazából olyan nagyon nagy érzés, mert amikor megvolt a sajtótájékoztató, akkor már ugye tudtam, hogy ez egy olyan különbségű győzelem, ami a 8-3 után egy történelmi győzelem, de abban a pillanatban én akkor csak annak örültem, hogy egy hatost rúgtunk a Fradinak, és hogy történelmi, az természetesen nem volt a fejemben. De az, hogy ilyen nagy arányú győzelem, azért ez tudtam, hogy egy Újpest életében, egy derbin, egy ilyet megcsinálni, az biztos, hogy mondom, ezt sose fogjuk elfelejteni, és ez így van a mai napig is. Tehát, hogy konkrétan nem, de a győzelemnek, és hogy nagy arányú győzelem, 6-0, hogy nem kaptunk gólt, számomra azért ez mindig fontos volt edzőként. Független attól, hogy én védő voltam, de nagyon szerettem a támadó játékot, és mindig támadó focit akartam az Újpesten játszani, de ezek voltak bennem. És én hívtam föl persze a sajtótájékoztatón, hogy én nagyon remélem, hogy akkor akár az újság neve is meg fog most változni. Ezt nem tudom, hogy tudod-e. Hogy te hívtad fel, nem, de igen, az, hogy ezután lett 6-0, és akkor lett ott a sajtótájékoztató, ez kihirdetve. A kocsma is, pizzéria kocsma, ugye az is 6-0-es nevet kapott. Oké, na és a Rajci Peti kérdése is egyébként ehhez a meccshez kapcsolódik, holott egyikükkel sem volt megbeszélve, csak a 6-0-ról lett kérdezett. Bármiről kérdeztettek volna, érdekes módon mind a ketten ehhez tették fel. Mondta, hogy ez egy vicces kérdés lesz, de fogod tudni, hány üveg bort adtál Prukner Lászlónak, a Ferencváros edzőjének a 6-0-ás meccs előtt, milyennek a sztoria? Mondta, hogy ebből te fogod tudni, és én erről hallottam valamit, szerintem nekem ez megvan, ez a sztori, nagyon kíváncsi lennék. Ez akkor volt, amit te is említettél, hogy volt szerencsém a B-válogatott edzőjének is lenni, és akkor nagyon sok újpesti játékost válogattam be, természetesen, mert akkor azokat gondoltam a legjobbaknak, és akkor Angelotti volt a Milánnak az edzője, az ellenfelünk. És láttam Ferguson mestertől is, hogy ő megvendégeli az edző kollégáját, és ad neki ajándékba bort. Hát mondom, akkor az Angelottinak én is adok. És adtam is villányi bort, ami tényleg megköszönt, és utána még vissza is írt. És akkor ennek kapcsán, hát mondom, egy derbi, hát akkor hihetetlenül, hogy kell, hogy akkor a Prukner Lacinak is, akit nagyon tisztelek, és volt 6 üveg lila címkével villányi bor, Mau Zsolttal hihetetlen jó kapcsolatot ápoltunk, és ez már akkor Mau Zsolt bora volt, és mondtuk a Végpetivel, még nevettünk is, hogy 6 üveg bor van, hát de adjunk 6-ot, ne adjunk 6-ot, hát még valakinek majd itt a VIP, még itt jó lesz még ez a 3 üveg bor, és megtartottuk, és ez a sztoria ebbe, hogy mi van akkor, hogyha odaadjuk mind a 6 üveg bort a meccs előtt, és utána még bepuszilunk egy 6-os nekik, úgyhogy tényleg ez volt a sztori, hogy nem 6-ot adtunk azért, mert gondoltuk, hogy azért ez annyira jó bor, hogy hát ne 6-ot mégis azért a Lacinak, nem 3 elég neki. Így történt. Pár statisztikával, én szeretem a számokat, és azért az is látszik, hogy képben vagy így a saját Újpest eredményeiddel kapcsolatban. Megtippeltetnélek, én összegyűjtöttem, hogy hány meccsed volt az Újpest kispadján, hányat nyertünk, hány döntetlen, hány vereség, hány megszerezhető pontunk volt, ez a megszerezhető pont a maximumnak hány százaléka, hány gólt lőttünk, hány rugott gólátlag és hány kapott gólátlag, most igazából ez összeadod a tabellákat, ez gyorsan kijön. Úgyhogy egy párat ebből megkérdeznek, nyilván valószínűleg nem lesz pontosan. De hogy mennyire leszel közel hozzá? Hány mérkőzésed van az Újpest kispadján? Mennyi lehetett? 80? 119. 119. Hány győzelem lehetett 100 ebből? 100-ra gondoltam elsőre, hogy emlékeztem, hogy 100 azért az volt, igen. Hány győzelem lehetett ebből 119-ből? 70.
szintettelibe 66 győzelem, 26 döntetlen, 27 vereség. A megszerezhető pontok az 1,6 pont meccsenként, ez a megszerezhető pontoknak a 63%-a, ugye itt minden győzelem vereség minden benne van. A 119 meccsen szerinted átlagosan hány gólt rúgtunk minden meccsen nekik? Tehát a, ugye az a totál gól, rúgott gól 1,94, az nálam 2, és a kapott gól átlagunk pedig alig volt több, mint 1-es, 1,15. A teljes gólarány egyébként úgy nézett ki a 119 mérkőzéseden, hogy 231 rúgott, és 137 kapott. Hát azért ezt elfogadnánk minden meccsnek, úgy megyünk neki, hogy 2 gól. Megint a Tisza Tibi jut eszembe, hogyha nem vezettünk 2-3 góllal, akkor már néztünk egymásra, hogy mi van. Így, hogy a statisztikákat lezártuk, és ezt a szép időszakot lezártuk, amit részint szeretnék megköszönni neked, mert hogy ahogy itt azért a beszélgetésből kijött, nem kevés meghatározó élményem köthető hozzád, és az általad vezethető csapathoz. Én ezekről órákig tudok beszélni, mert nagyon erős érzelmeket mozgat meg bennem is, és ezt nagyon jó látni egyébként, hogy benned ugyanígy megvan ez. Úgyhogy én felteszem neked a végére azt a kérdést, amit te már így pedzegettél, hogy meg szoktál kapni, hogy leszel-e még az Újpest edzője, és amire kíváncsi lennék, hogy mondjuk az elmúlt 4-5-6 évben volt-e erre esély, volt-e beszélgetés, tudsz erről súgni nekünk valamit, hogy mikor kerültél a legközelebb a kispadunkhoz újra? Igen, volt egy időszak, amikor tulajdonképpen az első három jelöltbe benne voltam, és aztán mindig lemaradtam erről, és második vagy harmadik lettem. Tehát fölmerült a nevem. Most az elmúlt időszakban kevésbé merült föl, de talán, hogyha egy tulajdonosi váltás lehet, akkor ismét jobban előtérbe kerülök. Én azt gondolom, hogy a Düsseldorfról is jó, tisztelünk egymást, és állandóan köszönünk egymásnak, és nincsen probléma, de mégis azt érzem, hogy az ő fejében nem hiszem, hogy amíg ő lesz a tulajdonos, addig én oda kerülhetnék edzőnek, ezt tiszteletbe kell tartani, de utána azért nem lehetetlen, mert talán ezzel a beszélgetéssel is számomra is ez a másfél óra, ez ugye elröppent, és nagyon köszönöm, hogy beszélhettünk erről, nagyon jó esőérzés volt számomra is ezeket az élményeket föleleveníteni, ha még volt benne egy-egy olyan fájó pont is, a két bajnokság elvesztése, amiben megegyeztünk azért, hogy kár volt összecsomagolni kettőt együtt, mert két különböző volt, de a második az valóban, de hát az első is marha közel voltunk hozzá, és nagyon jó lett volna. De szóval még bennem megvan az a fajta tűz, és az a fajta tudás is, és elkötelezettség, amivel tudnék az Újpestnek még a vezetőedzője lenni. Akkor azt mondod, hogy egy pillanatig nem gondolkodnál, a felkérést kapnál rá? Nem. Nos, Mésző Géza, nagyon szépen köszönöm, de egy aprósága, ha már egy pár ilyen kis meglepetés becsempésztem, még készültem neked, ugyanis ez a rajcipetis kérdés engem utána vitt ennek a sztorinak, és én erről a három üveg villányi borról tudok. És ha nem is pont ugyanaz az üveg, de én ilyen lila villányi borokat találtam, ugye most -3-ba vagy. Igen. Úgyhogy abból indultam ki, hogy valószínűleg szereted, és ezért nem hozok mást, hanem három üveg villányi bort, ezzel szeretném megköszönni neked a kedvességed, és hogy rendelkezésre álltál. Nagyon szépen köszönöm, Géza, én is. Nagyon nagy élmény volt számomra, és köszönöm az ajándékot. Kérlek, fogyasszátok egészséggel, vagy köszönjük, hogy szokták mondani. Igen. Vagy adjuk oda egy 6-0-ás meccsen legközelebb, ugyanúgy valamelyik Ferencváros edzőnek. Kedves nézők, ez volt az első Mindig Újpest podcast Mészői Gézával. Remélem, jól éreztétek magatokat, tetszett az adás. Ha igen, iratkozzatok fel, és minden hasonlók. Találkozunk még. Minden jót, sziasztok! Sziasztok! Köszönöm szépen.